Uram, mondd meg, mit tegyek, hogy igazán meglegyen a te akaratod. Téged akarlak szolgálni, de nem találom az utat. Na mi lesz? Ebédelünk! Már is megyek! Látjátok? Csak kérni kell. Kérjetek és adatik. Vehetek még egy almát is? Nem! Na tessék, a nem mindig válik be. Nevezzük ezentúl csak oratóriumnak. A latin orare szóból, ami annyit tesz, imádkozni. Te vezéreltél engem ide, de nem értem, hogy miért. Miért, Istenem? Mi ez a paradicsom? Mondd meg, adj jelet, Istenem! Köszönöm, Uram! És mit mondott neked Isten? Azt hiszem hogy a helyem az Indiákon. Az Indiákon? Igen. És ezeket viszed magaddal? Szeretem ezeket a gyermekeket. Megértetem velük, hogy bár az arcuk maszatos, akkor is angyalok. És nekik is joguk van a mennyország egy szegletére. A mennyországot ki kell érdemelni. Imádsággal és vezekléssel. Hogy merészelsz feleselni velem? Nem holmi tánccal és énekkel. Miért, ha énekelnek és táncolnak? Teli vidámsággal a mennyország kapuja zárva marad? Köszönöm, Aurélio. Jegyezd meg, hogy csak is a papok beszélhetnek Istenről. Inkább a mennyországot választom.